circles with a deep electronic bassline that feels like a heartbeat bass. Layered over it are distorted guitars that rise and fall like waves of static, creating tension and energy, simple tension, adding a sense of full motion, tempo urgency, a steady pounding drum beat kicks in, blending acoustic power with electronic precision. Üdvözlünk mindenkit, ez itt a Stereo Podcast, én Kriminál Áron vagyok. Én pedig Bottyán Bence. És ez az a hely, ahol a tanulmányok életre kelnek, a mérnökök pedig zöld utat kapnak. Mai vendégeink Fejős Adrián és Palási Dávid, a Hallgatói Önkormányzat, azon belül is a szakos érdekképviselettől. Sziasztok! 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 Kérlek, meséljetek magatokról egy picit. Székesként kezdtem én is annó a pályafutásomat itt az egyetemen. Első év után csatlakoztam is már szinte gólyaként. Aztán bekerültem a HÖK-be testületi tagként, ezt még most is folytatom és végzem, illetve emellett most főkoordinátori pozícióban vagyok a széken belül a szakos érdekvédelmi képviseletben. Alapvetően idén fogok végezni, negyedéves vagyok, bocsánat, és most fogok remélhetőleg végezni decemberben. Én Palási Dávid Patrik vagyok, sokan csak Palának ismernek igazából, így a mérnöki karon belül. Én a 4. évemet kezdtem meg idén, és ugyanúgy élelmiszermérnökként tanulok itt az egyetem keretein belül. Én a HÖK-ben testületi tag pozíciót töltök bent, még a székben karikoordinátor vagyok a mérnöki karon. Kérlek, meséljetek egy kicsit arról, hogy mi a széknek a feladata így a karon belül, és miben különbözik alapvetően a HÖK feladataitól? Alapvetően a két dolog teljesen különbözik egymástól, de egymásra épül. Alapvetően mondhatjuk, hogy hierarchiai rendszer van a kettő között, de egyébként ez a való életben egyáltalán nem működik. Viszont ha el kéne helyezni a kettőt, akkor először is van a HÖK, és az alatt egy picivel a szék. Alapvetően az fontos szerintem amúgy kiemelni, hogy a kettő egymás nélkül nem működne. Szóval nekünk mindenképpen szükségünk van mind HÖK-ként a székre, és a széknek is a HÖK-re. Lényegében mindenféle programot együtt csinálunk. Alapvetően a HÖK szervezi meg a programokat, az eseményeket, és a szék az, aki lényegében a lekoordinálásban fog segíteni. És egyébként hogyan jönnek létre a szakos képviseletek, kik vannak benne? Alapvetően ez egy nagyon összetett folyamat, és igazából az egész egyetemre kiterjed. Úgy néz ki az egész, hogy ugye van az EHÖK, a fő, nevezhetjük úgy, hogy főhök, aki igazából minden karon lévő hököt, kari hököt összefog. És van ugye az EHÖK-ön belül egy bizottság, több bizottság is van, de az egyik bizottság egyébként az maga a szék, és azon belül van egy főkoordinátor, illetve egy főkoordinátor helyettes. Ők azok, akik igazából a 12 karon magukat a kari koordinátorokat összefogják. Alapvetően ez alatt található lényegében ugye minden karon egy főkoordinátor, akik igazából a karon lévő székes hallgatókat menedzselik és intézik és egyengetik az útjaikat. Ez alattuk pedig igazából attól függően, hogy hány ember jár egy karra, azzal arányosan igazából kapnak egy létszámot, hogy hány embert vehetnek föl, és igazából minden évben a gólyáknak igyekszünk meghirdetni, hogy minél többen jöjjenek, de alapvetően vannak másod, harmad, akár negyedéves hallgatók is. Emellett milyen a szakos érdekképviselet kapcsolata a HÖK-kel? Milyen formában tudtok együttműködni? Hát igazából elég közeli maga ez a kapcsolat. Szóval, ahogy Adri is elmondta már itt az előzőekben, ugye mi egymástól függően működünk. Ha működik a szék, akkor működik a HÖK is. A szék igazából egy fő segítsége a HÖK-nek, mint karikoordinátor, így nekem kell a kapcsolatot ugye létrehoznom és tartanom is a kettő között. Szerintem ezt jelenleg legjobb tudásom szerint próbálom betartani. Ugye Áron, erről te is sokat tudnál mesélni, mint az egyik kis székesem, hogyha már itt tartunk az adásban. Egyeztetéseink vannak havi rendszerességgel egy összékülésen, ahol igazából információ
átadás van, hogy mik lesznek a leendő programok, mikben tudnak segíteni a székesek, a friss székesek miatt, vagy igazából így az új székeseink miatt folyamatosan visszatérünk a TVS-hez, ugye ezek a vizsgaszabályzatok, azokat is átvesszük, meg ezen kívül ugye minden év elején tartunk egy ilyen, ugyanúgy egy összéknek a, összéknek a keretein belül szoktunk tartani egy ilyen ismertetést arról, hogy miben tudják segíteni a hallgatótársaikat, mint például tárgyfelvételnél, hogyha problémáik van, akkor kiket tudnának keresni, és igazából így ezzel indul el a székes pályafutás. Van-e rendszeres egyeztetés közös eseményeken vagy projekteken, ami mindkét fél részt vesz? Hát, mint ahogy előbb említettem, így azért elég sok egyeztetésünk van. Ugye van az összék, amiről már az előzőekben említést tettem, ugye ez egy őszkari egyeztetés, ahol igazából mind a 12 kar jelen van. Ilyenkor jelen vannak a kari hökelnökök, ezen kívül jelen vannak még ugye a koordinátorok és az összes kis székesünk. Hogyan tud a szakos érdekképviselet kiállni a hallgatók érdekeiért, vagy egyéb tanulmányi igényeiért? Alapvetően ugye elmondhatjuk azt, hogy szinte majdnem minden évfolyamon és minden szakon vannak székes hallgatóink, ami abból a szempontból is nagyon jó, mert nyilvánvalóan például a höknek nem ér el a keze bárhova. Ilyenkor mindig az elején leszögezzük nekik, amikor székesek lesznek, hogy a fő feladatuk igazából az, hogy minden alkalommal, hogyha bent vannak az órán, természetesen figyeljenek az órára, de hogyha látnak bármi olyan dolgot, ami mondjuk nem megengedett, vagy nekik tényleg nagyon rosszul esik, vagy tudják azt, hogy a TVS-nek ellentmond, stb., akkor szóljanak nekünk. És nyilván ez azért is jó, hogyha nem egyből a tanárnak szólnak, mert azért átmegy ilyenkor egy szűrőn a történet, szóval nem kell mindig egyből a tanárokat ezzel első körben keresni, mert azért hála jó égnek mi már meg tudjuk szűrni azt, hogyha van valami olyasmi, amiért felesleges igazából elindítani bármit is, de mindenképpen védjük őket abból a szempontból, hogy mindig anonim dolgon történik a dolog, és ezt a hökösek mindig magukra vállalják. Szóval, hogyha tényleg van bármiféle probléma, akkor jönnek hozzánk, és mi igyekszünk teljes mértékben tisztelettel a tanárok felé próbálunk közeledni úgy, hogy tényleg a hallgatóknak is jó legyen, illetve a tanároknak is jó legyen. Tudtok példát mondani olyan ügyre, ahol a szék és a hök együttműködve tudott közös eredményt elérni? Hát igazából tudunk rá példát mondani, neveket nem említve. Egyértelmű. Anonimon az egészet. Voltak már többszöri bejelentések, mondjuk hál' Istennek le is kopogom itt a mérnöki karon, azért nem olyan gyakran esnek meg ezek, viszont tényleg van egy-kettő, amikor így fel kell lépnünk, és segítenünk kell a hallgatóknak, hogy ne járjanak rosszul ezzel az adott változtatással, ami mondjuk egy követelményrendszer változtatás. Erről szerintem így szabadon beszélhetünk. Nem szoktak annyira vészes problémák adódni ebből, hála Istennek, mert ugye a székeseknek el van mondva, meg minden évfolyam tudja, hogy az első 2 hét után már az oktató nem változtathat a követelményrendszeren, ezért szoktuk nekik mondani, hogy screeneljék le, mindenkinek megvan már a kis okos eszköze, amin el tudja tárolgatni ezeket az információkat. Ha viszont változás történik, akkor ugye ezzel megkeresnek minket, mi felkeressük az illetékes oktatót, és tényleg a legnagyobb tisztelettel próbáljuk megbeszélni ezt az oktatóval. Ugye nemrégiben megjelent az új CoSpace, előtte pedig a Neptune. Volt-e kapcsán problémátok, vagy intéznivalótok ebben a fél évben? Volt. Alapvetően eddig erre nem volt példa, viszont most először idén megtartottuk az első hallgatói fórumunkat, ez a hök szervezésében történt igazából, de egyébként székesek is jelen voltak, őszintén szólva, nekünk is most ez egy eléggé újdonság volt, úgyhogy tartottunk nekik egy ilyen hallgatói fórumot itt az iskolában, órák után el tudtak jönni, és a CoSpace-ről, modulóról, illetve a Neptune-ról is mind-mind elmagyaráztunk nekik mindent, ami fontos, tárgyfelvétel, ösztöndíjakat hogyan tudnak intézni, kollégiumi befizetés, tényleg minden olyan fontos információ elhangzott, amire szükségük van. Beszélgettünk a hökkel kapcsán, hogy milyen platformokon tudnak kommunikálni a hallgatókkal. Nektek így a szék fején tulajdonképpen, mondhatom így, ti milyen platformokat választotok a kommunikációra?
Hát a szék főként egy Facebook csoporton alapszik, van egy fő Facebook csoportunk, amiben ugye minden székes, minden kari koordinátor és főkoordinátor jelen van. Ott több mindent osztanak meg igazából a székesekkel, lehetségesen munkákat, vagy éppen egy ilyen kis alkalmi kereseti lehetőségeket. Ezen felül ugye meg vannak hirdetve az összszéki ülések, és a főkoordinátorok igazából így próbálják elérni őket, vagy a kari koordinátorokon keresztül. Ezen kívül, mint kari koordinátor nálunk Messenger csoport létezik. Ez szerintem a mai világban a legalkalmasabb egy távoli kapcsolatnak is a fenntartására, szóval vannak itt az egyetemen olyan esetek, amikor nem mindenki tud jelen lenni, nem mindenki tartózkodik az egyetemi épület keretein belül, és valahogy ugye el kell juttatnunk az információt egymáshoz, és erre az én meglátásom szerint, meg az évek és a tapasztalat alapján a Messenger csoport a legalkalmasabb. Milyen közös programokat szokott szervezni a HÖK és a szék? Milyen eseményeken vesztek közösen részt? Alapvetően, mint ahogy már az elején is említettem, ők igazából a szervezés részében nem annyira vesznek részt, viszont azt nem lehet elvenni tőlük, hogy a lebonyolításban viszont 100%-ig amúgy ott vannak, és szükségünk is van rájuk. Rengetegféle programról van szó egyébként, ilyen például a disznótor, a nagyobb bálak, szakestek, ott is rengeteg szükségünk van rájuk, ahol ugye a tanárok is részt vesznek. Akkor ezen kívül kocsmatúrákon vannak még jelen, illetve nyilván nem csak ezek az egyetemi programokon vesznek részt, hanem természetesen, hogyha bármiféle szükség van például az iskola keretein az iskola keretein megrendezésre kerülő eseményeken, például TDK, vagy bármiféle konferencia, kongresszus, ezeken is mind hála jó Istennek tudnak segíteni, és szoktak is egyébként. És egy nagyon izgalmas lehetőség is a TDK-n való teremfelügyelés. Én nekem volt szerencsém végighallgatni, mert egy műszaki TDK-t. Igen, tanulni is tudnak amúgy belőle. Így igaz. Hát igazából rengeteg érdekes téma szólott, vagy rengeteg érdekes témáról szólalnak fel folyamatosan ott a hallgatók, és amúgy ezzel sokat tudnak saját maguk is nyerészkedni igazából a saját szakdolgozatukon való munkálatokkal. Hogyan tudtok segíteni a hallgatóknak? Gondolok itt például a vizsgák előkészítésében, vagy egy mentorprogram keretein belül? Alapvetően konkrétan a székeseknek ez nem a feladatuk, viszont az iskolában működik egy mentorprogram nevezetű program, amiben székeseink is egyébként benne vannak, és ők egyébként bármikor kereshetőek, ugyanúgy, mint a tanárok, és ebből a szempontból lényegében a szék is megjelenik valamilyen szinten itt a mentorprogramban. Ezen kívül egyébként készülőben van egy másik program is, de egyelőre az még nem hivatalos, ez majd az EHÖK felől lesz majd talán kivitelezve, valószínűleg. És milyen nehézségekkel találkoztatok egyébként a közös munka során? Hát igazából nehézségekkel úgy nagyon nem találkozunk, hála Istennek. Igazából ami nagyon nehéz, az így időszakonként szokott előfordulni, ugye a vizsgai időszakban nekünk, hogyha esetleg bármilyen program van, amiben segítséget kellene találnunk, akkor ugye mindenki már otthon tanul, elhagyják Szegedet azért a tanulók nagy része, ezért olyankor egy kicsit ember szűkélyben van, így a szék is, meg azért a HÖK is. Emellett így inkább időszakra még ki tudnám emelni ugye a ZH időszakokat, mert nekünk nem az a célunk, hogy folyamatosan ebben a körben tartsuk az embereket, hanem azért vannak itt, hogy tanuljanak, és hogy a tanulmányaikkal is haladjanak előre. Van-e valamilyen tervetek, hogy a közös munka hatékonyabb tudjon lenni esetleg? Alapvetően a szék most áll egy átalakításon, egyetemi szinten. Egyelőre még nem publikus, viszont igyekszünk egy kicsit átalakítani az egész rendszert, és reméljük, hogy azzal sokkal hatékonyabb lesz, de alapvetően bízunk benne, hogy lehetne még egy picit több közös összeülés, például valamilyen gyűlés. Nyilvánvalóan ez föntről is korlátozva van, de igyekszünk ezt növelni, hogy akár többször le tudjanak egymással ülni, akár több összéki ülést tartani, ahol minél több információ elhangzik.
Hát ezen kívül amúgy csapatépítőink szoktak lenni. Szoktunk évi egyszer legalább egy csapatépítőt rendezni így a jelenlegi székesekkel. Esetleg ennek a gyakoriságán szeretnénk majd növelni az elkövetkezendő időben, mert azért azzal az évi egyel igencsak nem vagyunk nagyon eleresztve, de az a baj, így az évkezdéssel ugye még az új székesek jelenleg nem tudtak hozzánk csatlakozni, utána rengeteg program lesz, aminek le kell, hogy folyjon, és csak a szabadidőnkben tudunk mi is majd áldozni arra, hogy a csapatépítőket megrendezzük. Mert beszéltünk arról, hogy hogyan tudnátok, vagy hogyan fogjátok fejleszteni ezt az egészet, akkor mi a legjobb módszer, amivel a hallgatókat aktivitásra tudjátok győzni? Hát igazából rengeteg módszert használunk jelenleg, amivel a hallgatói aktivitást szeretnénk elérni. Ilyen igazából a közösségi média, mint Instagramon is megtalálhatóak vagyunk, Facebookon, benne vagyunk a hallgatóknak a szakos Messenger csoportjaiba, és igazából főként ezekkel tartjuk fönt az érdeklődést, és az információ áram is a Messenger csoportban jelenik meg, ahol ugye nyugodtan minket is meg tudnak jelölni a hallgatók, tőlünk is tudnak kérdezni, és a legnagyobb szeretettel válaszolunk számukra. Ezen kívül nagyon sokszor vesszük észre, hogy nem figyelik a telefont, hál' Istennek merem mondani azt, hogy az udvaron egymással beszélgetnek, és nem a médiával törődnek. Ezáltal folyamodtunk itt az utóbbi időben egy ilyen plakátolós témához is. Igazából a főbb, sőt nem is a főbb, hanem szinte minden programunk megtalálható az épületen belül plakátolva. Ugye beszéltünk arról, hogy a hökös csapattal már ugye beszéltünk előzőekben. Ti mit gondoltok arról, hogy melyik a legjobb kommunikációs forma? Tehát a plakátolás offline, vagy éppen online, akár Instagram, Facebook? Szóban, szerintem. Őszintén szólva, amúgy nagyon nehéz elérni ugye a hallgatókat, de szerintem ezt manapság mindenki tudja, és egyszerűen annyira látszik köztünk a generációs különbség, hogy megszenvedünk vele mi is rendesen, viszont valamilyen szinten muszáj folyamodnunk az online módszerekhez, mert amúgy tényleg nagyon sokat töltenek a telefonjaikon, tabletjeikon, bárhol, de egyébként most erre kezdtünk mi is így ráállni, és igyekszünk, hogy talán ez egy kicsit hatékonyabb módszer, hogy szóban igyekszünk őket egy kicsit noszogatni, meg mondjuk nekik, mert nagyon sokszor volt olyan egyébként, hogy bejöttek az irodába, és mondták, hogy lesz ilyen program, lesz olyan program, holott másfél hete próbáljuk kitolni nekik, hogy igen, lesz ilyen program, úgyhogy igyekszünk kimenni az udvarra, és akkor egy kicsit mondani nekik, hogy de igen, ez lesz, az lesz, és gyertek, várunk titeket. Ennek ugye az a hátulütője, hogy a szakos Messenger csoportban rengeteg üzenet történik meg napi szinten, ami ugye azt jelenti, hogy hál' Istennek élnek a csoportjaik, és pörögnek is a csoportjaik, és ez miatt az eseményeink is nagyon gyorsan el tudnak köztük veszni, és hogyha nincs az a 10 visszajelzés mondjuk az első eseményen, akkor általában többször is ki szoktuk még küldeni, de tényleg, ahogy Adri is mondta, szóban sokkal egyszerűbben tudjuk őket rávenni arra, hogy látogassák az eseményeket, és ilyenkor vissza is mernek kérdezni. Szóval igazából ilyenkor tényleg azt mondom, hogy a kérdésekkel tudunk a legtöbbet nyerni egy adott programon. Ja, meg a srácok még a koliba is igyekszenek híresztelni, mert azért talán ott is sokan vannak, akik eljönnek, bulizósabbak. Igyekszünk mindenhol is. Alapvetően milyen szegedi vagy kari sajátosságok befolyásolják a szék működését? Hát alapvetően ugye a szegedi sajátosságnak én azt mondanám ki, hogy Szegeden egy egyetem működik, és igazából így egy egyetem alá tartozik az összes kar, aki Szegeden jelen van. Ezen felül ugye kari sajátosságunkként tudnám kiemelni azt, hogy kiskar vagyunk, és nálunk elég gyorsan terjednek így az információk szájról szájra, mivel mindenki beszél mindenkivel, hál' Istennek, és tényleg úgy nagyon mást így erről nem tudnék megemlíteni. Talán még azt lehetne elmondani ehhez igazából, hogy Szeged egy nagyon jó város abból a szempontból, hogy minden központosítva van egy helyre. Nem kell órákat utazni egy nap, nem veszel az embernek annyi idejét az utazás egy nap, és ez szerintem amúgy nagyon jó. Tényleg minden szórakozóhely, kocsma, bármiféle beülős hely szinte egy helyen található, ezért így sokkal könnyebben össze is futnak egymással, mint mondjuk Pesten, ahol akár, nem tudom, több órát is utaznak csak azért, hogy találkozhassanak egymással.
Hát meg ugye ott több egyetem is megtalálható. Meg több így egyetem azért is, nincs olyan szerteágazó kommunikáció témákkal- közöttük, igen. Szerteágazó témákkal fordulnak egymáshoz, és nem olyan nem olyan barátságok köttetődnek, mint mondjuk itt Szegeden. Lehet azt mondani, hogy nagy család egyébként az egész Szegedi. Igen, Igen, az igen. MK pedig Ez egy- főleg. Az MK-ra meg mindig azt szoktuk mondani, hogy mi egy család vagyunk. Egy család vagyunk. Így van. Gólyatáborból ismerős lehet a mondacsokunknak. Hogyan segít az együttműködés abban, hogy a mérnök hallgatók karrierjük során jobb esélyekkel induljanak? Elsősorban a kommunikációs képességet tudnám kiemelni az egészben. Ugye folyamatosan ki vannak téve annak, hogy szociális helyzeteket oldjanak meg, folyamatosan ugye jártatniuk kell a szájukat, mert anélkül nem tudnak megélni ebben az egész idézőjeliparágban, mint székesek, mert rengeteg kérdéssel fordulhatnak hozzájuk ugye a szaktársaik, esetleg hallgatótársaik, és erre nekik valamilyen szinten választ kell adniuk, vagy éppen útirányt kell mutatniuk, hogy forduljanak a karihökhöz, mert esetleg abban az adott kérdésben ők tudnak segíteni. Azon kívül, hogy a kommunikáció, azon kívül a probléma megoldó képességük fog gyarapodni így a széken belül, mert ugye rengeteg nagy programunk van, amelynek azért a megvalósítása eléggé nehézkes, és általában elég sok apró problémával jár így menet közben, amiket ugye zökkenőmentesen meg kell oldani, szóval mutatni kell a látszatot, hogy mondjuk minden működik, de fölmerült egy adott kis probléma, és azt hirtelen meg kell oldaniuk. Most lenne egy személyes kérdésem hozzátok. Mi a legjobb élményetek így az egyetemi tanulmányaitok alatt, akár székesként, akár hökösként, vagy csak mind sima hallgatóként? Én alapvetően nem ide készültem a mérnöki karra, viszont így hozta a sors, hogy mégis itt folytattam a tanulmányaimat, és őszintén szólva azért is folytattam itt, és nem hátráltam vissza, mert egy baromi jó közösséghez tartozok. Nagyon-nagyon szeretem az iskolát, nagyon segítőkészek egyébként a tanárok, nagyon jók az előadások, nagyon jól lehet egyébként tanulni, tényleg minden adott ahhoz, hogy minden tudást magunkba szívjunk. Emellett meg pedig tényleg a szociális életemet szeretném még szerintem megemlíteni, ami itt tartott. Nagyon szeretem az embereket tényleg, akiket megismertem, és igazából a legtöbb ember, akit mai napig a barátomnak mondhatok, az szerintem mind a hök, mind a szék miatt van, és teljes mértékben ez adta nekem igazából a baráti kört is, illetve még a páromat is. Az én részemről pedig, hát ugyanúgy, mint Adrinak, nekem is elég érdekesen indult ez az egyetemi pályafutásom, mivel én pót jelentkezősként kerültem be ide az egyetemre, mert az elején gépészmérnöki szak iránt érdeklődtem, viszont oda nem sikerült a felvétel, majd így több ismerősöm említette ezt az élelmiszermérnök képzést, és az ő biztatásukra beadtam a derekamat, és jelentkeztem. Aztán ugye sikeresen felvételt nyertem, hiszen itt vagyok. Ezen kívül ugyanazt tudnám elmondani, mint Adri. Tényleg színvonalas oktatásban tudunk részt venni. Nagyon érdekes óráink vannak, mind a szakos, mind rengeteg szabvál, amiket amúgy meg kéne így említenünk, főleg így az élelmiszermérnöki képzésről a szabválok elég sok plusz tudnak adni a jövőbe, majd mint egy HACCP környezet, higiénia, és még sorolhatnám. Ezen kívül, hát ugyanúgy én is megemlíteném a szociális életemet. Rengeteg mindent köszönhetek annak, hogy én ide bekerültem. Rengeteg mindent köszönhetek az ismerettségemnek. Igazából én azt tudnám ajánlani majd a leendő mérnök hallgatóknak, hogy legyen bennetek annyi, hogy nyissátok ki a szátokat, és beszélgessetek a pattársaitokkal már az első napon. Ne csak üljetek, ne féljetek, hanem tényleg nyissátok ki a szátokat, és szóljatok hozzá a másikhoz. Ne a telefonodat bámuld, mert abból egy egész jó irányba tudsz majd elhaladni így a jövőkép felé, és a kommunikáció egy nagyon fontos szerepet fog létesíteni igazából így az egyetemi éveid alatt, és amit te szóban nem fogsz tudni megoldani, az igazából megoldhatatlan lesz számodra. Én ezt így tudnám elmondani. Ugyanúgy visszatérve a szociálisokhoz,
mint a gólyatábor. Nekem nem volt szerencsém a saját gólyatáboromban részt venni, amit azóta is nagyon bánok, bár évről évre így a hők segítségével, ugye, mivel mi szervezésünk alatt van a gólyatábor, így pótlom ezeket az élményeket, hála Istennek, és tényleg azt tudom elmondani erről is, hogy aki a gólyatáborban részt vesz, olyan információkat tudhat meg mondjuk egy szakos tájékoztatón, vagy alapvetően csak olyan barátokat szerezhet karon kívül is, mivel ugye kooperációban dolgozunk, rajtunk kívül még 2 másik karral, az ETSK-val és az MGK-val, hogy ez egy örökre szóló barátságot is köttethet a végén. Ha egyetlen egy darab eseményt kellene mondanotok, mi lenne az, ami tényleg a legmeghatározóbb volt? Beszélhetünk ugye itt a tanulás része, barátságok, szerelmi életről, de egyetlen egy esemény. Mi lenne az? Egyetlen egy időben? Tehát, hogy nem feltétlen csak egy fix esemény? Gondolok arra, hogy a gólyatáborok, vagy hogyha így megvan konkrétan Vagy egy konkrét mondjuk esemény? a 2022-es gólyatábor. Hát én Nem ennyire... véletlen azért, mert abba voltál te. 23-asban. Francba, nem tudok matekolni, bocs. Amúgy egyértelműen a gólyatáborokat, én egyértelműen azt mondanám, illetve talán még a bál. A bál az, amit még így megemlítenék. A gólyatáborok azért, mert amúgy szerintem az egész csapat, és itt beleértve a székeseket, a hökösöket, a főszervezőket, mindenkit is, ekkor kovácsolódik össze a legjobban, és tényleg ekkor van a legtöbb probléma, ekkor kell a legtöbb mindent megoldani, és ez nagyon összehozza az egész társaságot, és amúgy szerintem ezt lehetne nevezni a legjobb élménynek, mert tényleg amúgy a szutyokba, a kozba, mindenbe annyira jól érezzük magunkat, és tényleg ilyenkor jön rá az ember, hogy nem az számít, hogy hol van, hanem hogy kikkel van. Illetve talán még a bál, ami igazából talán úgy mondható, hogy amúgy ahhoz kell a másik legtöbb munka igazából, és ott is nagyon össze kell tartanunk, és össze kell fognunk ahhoz, hogy mind a székesekkel, mind a hökösökkel, hogy tényleg mindenki jól érezze magát, lényegében rajtunk kívül. Szóval, hogy tényleg úgy leszervezni az egészet, hogy abból senki ne érzékeljen semmit, és mindenkinek tökéletes esemény legyen, ahhoz nekünk nagyon össze kell tartanunk. Kedves Pola? Hát amúgy így ehhez azért is mondanám, hogy nálunk ez azért működik nagyon jól, mert tényleg már barátokként tekintünk egymásra, nem munkatárs, nem egyebek, hanem tényleg azt merjük mondani mindannyian, hogy barátok vagyunk, és ezért tart itt a jelenlegi hök, amit elmondhatunk, meg a szék is ugye ehhez tartozik. Igazából neveznénk annak, amit nagyon sokszor hallunk itt az egyetem során, hogy egy család nálunk így a mérnöki karon. Elérkeztünk az utolsó előtti kérdéshez. Nagyon sokszor megkaptam én is, illetve hallottam erről információkat szállni az udvaron, hogy hogyan tudnak esetleg a hallgatók a következő gólyatáborba jelentkezni, mint segítők. Mi ennek az ugródeszkája, hogy működik ez nálatok? Hát a gólyatábornak amúgy az egyik ugródeszkája az nálunk a szék. Ugye ez azért is fontos számunkra, hogy sokan jöjjenek a székesek közül, mivel igazából őket így az évek alatt, vagy éppen az adott év alatt már nagyon megismerjük, tudjuk a temperamentumokat, hogy viselkednek egy feszélyezettebb szituációban mondjuk, a probléma megoldó képességük milyen szinten van. Persze az is adódik, meg is szokott adódni, hogy az adott kiválasztott nem székes, viszont elsősorban tényleg a székeseket szoktuk preferálni így ez miatt. Illetve, bocsánat, nekem meg csak egy hozzáfűzni valam lenne, hogy alapvetően azért is nagyon fontos itt megemlíteni például, amit kérdeztél is, hogy tudnak belekerülni a hallgatók a gólyatáborba, vagy hogy tudnak részt venni rajta. Alapvetően a szék egy baromi nagy utánpótlás nevelés. Ez konkrétan így lehetne leírni magát a széket. És nem feltétlen csak hökös lehet az ember, vagy székes lehet az ember ezek után, hanem sokkal tovább is fölléphet egyébként, és az EHÖK is így gondolja ezt. Alapvetően ugye az EHÖK bizottságokból áll, és a bizottsági tagokba is bele lehet kerülni, ami akár még komolyabb munkával is járhat, és akár nagyobb fizetéssel is. Hogyha már így arról beszéltünk, hogy a gólyatábornak a feltétele az, hogy székes legyél. Hogy lehet valaki székes? Mi az a menet, ami alapján ti kiválasztjátok a székeseket? A székeseket már nem mi válogatjuk.
Igazából az elején még úgy volt, hogy a mi kezünk alatt kerülhetnek be, most már az ehők keze alatt fognak bekerülni, ugye ehhez a TO-n kell kikérniük a megfelelő papírokat, amivel bemennek az ehők irodára az adott időszakban, amikor mondjuk meg van hirdetve egy székes jelentkezés, mint a jelenlegi időszak is, jelenleg éppen folyik már a szék jelentkezése, szóval várjuk majd szeretettel az új székeseinket. Ezen kívül más opciójuk nincs, hogy bekerüljenek. De alapvetően egyébként bárki jelentkezhet székesnek, mert igazából, hogyha tartjuk azt a számot, ami ugye arányban van lényegében az adott karon tanuló hallgatóknak a létszámával, akkor igazából bárki bekerülhet. Nyilván lesz egy szavazás, egy zárt szavazás, majd itt az iskolában, ahol mi ugye kihelyeznek egy urnát, de ezen kívül egyébként mindenkinek javasoljuk, hogy próbálja meg, mert egyébként szükségünk van mindig új székesekre, főleg gólyákra, akik minél tovább itt lesznek, és tényleg szeretnénk kérni tőlük, hogyha van egy kis bátorságok, akkor jöjjenek mindenképp. Ehhez még, hogyha én egy valamit ki tudnék emelni, akkor ami nagyon fontos számunkra, hogy ne csak egy szakról legyenek székeseink, hanem tényleg, hogy a karon jelenleg működő összes szakról a legjobb az lenne, hogyha minden évfolyamból lenne legalább egy székesünk, aki ott részt vesz az órákon, és bele tud folyni az ott történő folyamatokba. Az utolsó kérdésemet vehetitek kicsit személyesre, és akár a szék kapcsán, hogy mi az a kérdés, amit még sose kérdeztek meg tőletek, viszont fontosnak tartjátok? Amúgy ez egy fogós kérdés. Őszintén nagyon sok kérdést kaptunk már így az évek alatt, mind szék, mind hök, és mindenféleképpen is. Amúgy én azt mondanám, hogy miért csinálod ezt? Vagy miért jelentkeztél ide? Miért adod hozzá a nevedet, és miért csinálod ezt? Talán amúgy ezt, mert ezt igazából addig senki nagyon nem kérdezte meg, hogy miért is csináljuk ezt az egészet. Tőlem igen. Tőlem az idei gólyatáborban már megkérdezték ezt a kérdést. És egyébként miért? Ha már így kicsit éreztem a megsértődést a hangodban, de hogy ja, miért? jó, köszi, akkor te vagy az első. Én még annyit hozzátennék, hogy bármikor Adrit látjátok az udvaron, kérdezzétek meg tőlem. Ja. Mindenki. Miért lettél szék? Miért lettél hökös? Hát amúgy alapvetően talán az, hogy miért is lettem, most igazából nyilván ez már elvállaltam. Tehát, hogy azért már elvállaltam, de amúgy alapvetően nyilván nem marad benne az ember abba, amit nem szeret és nem élvez csinálni, és amúgy talán ez lenne a legjobb válasz rá, hogy azért, mert amúgy nyilvánvalóan nem egyszerű, szóval, hogy kívülről tök könnyűnek tűnik az egész, és hogy nekünk milyen jó, hogy mennyi adottság jár ezzel a dologgal, de alapvetően ezért sokat kell tenni, hogy ezek a dolgok járjanak, és alapvetően, hogyha valaki tényleg ezt szereti csinálni, akkor már nem munkájaként tekint rá, hanem tényleg hobbiként. Szerintem ez végszónak legjobb volt, ennél jobbat megírni se lehetett volna. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ez még mindig a Stereo Podcast volt. Mai vendégeink Fejős Adrián és Palásti Dávid volt. Köszönjük nektek is, hogy eljöttetek. Köszönjük Mi szépen. köszönjük a részvételt. És akkor tartsatok velünk a továbbiakban is. Sziasztok! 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 Sziasztok!